történt, rég várt viszontlátás. Nincs köszönet benne, nincsen Isten áldás. Láttam jó atyámat, hogy csak koporsóját. Annak sem látszott ki csak az egyik széle. Azt is akkor láttam kint a temetőben, mikor jó anyámat tettük le melléje. Sem atyám, sem anyám nincs többé, nem is lesz, kiket szoríthatnák dobogó keblemhez. Akiknek csókolnám még lábok nyomát is, mert engem szívük vérén neveltek föl, mert körülöveztek, mint a földet a nap lángoló sugári, szent szeretetökkel. Ó, atyám, ó, anyám, miért távoztok? Tudom, hogy áldás a sír nyugalma rátok, de mi nektek áldás, az átok én nékem. Mert ő szegény szívem, csak hogy nem reped meg. Ha így bántok velem, ti, kik szerettek, mit várjak azoktól, akik nem szeretnek? Itt hagytak, elmentek, nem is jönnek vissza. Omló könnyeimet sírjuk halma issza. Folyatok könnyeim, foly te forró patak, szivárok le hideg orcáikra halkan. Hadd tudják meg rólad, árva gyermeköknek, elhagyott lelkén, mi égő fájdalom van. De nem, inkább eltávozom innen, hogy sem könnyem árja hozzájuk lemenjen. Mentsen Isten tőle, édes jó szülőim, hogyha megéreznék fiúknak keservét, szerető szívek a sírban sem pihenne. Egy bú lenne nekik a hosszú öröklét. Isten veletek hát, csak egyszer még, egyszer ölelkezem össze sírkeresztetekkel. Olyan a két ága, mint két ölelő kar, mintha apám s anyám nyújtaná ki karját. Tán fölemelkedtek halotti ágyukból, fiúkat még egyszer ölelni akarják.